Fuhrmann nevű német fizikusnak a találmánya volt az a Kaiser panoráma, ami egy lényegében a korabeli IMAX mozinak felelt meg. Ebből több mint 200 működött Európa szerte, tehát ez egy ilyen multiplex hálózatként behálózta az egész kontinenst, és úgy lehetett jegyet venni, hogy az ember utána bement egy lesötétített szobába, és ott ilyen kis okulárékon keresztül lesette azokat a térbeli hatású fotókat, amik mindenféle egzotikus tájakat ábrázoltak. Körülbelül egy 20 percig üldögélt egy széken, és akkor előtte egy gép váltotta a képeket, és akkor megnézhette a távoli Kairót, vagy a svájci Alpokat, és mindig abból a körülbelül 100 000 üvegdiából, amit köröztettek Európában, mindig érkezett az újabb és újabb műsor, amire újra el lehetett menni. A tárgyak, amiket bemutatunk a retusáló asztalon, azok mind azt járják körbe, hogy a tőlünk 700 kilométerre lévő német nyomdászok hogy próbálták szebbé tenni ezeket a fotókat. Először is leszették róluk az eget, erre azért volt szükség, mert a képeslap hátuljára csak a címzést szabadott írni, és az elejére kellett bepréselni ezt a kis rövid üzenetet. Szerencsésen megérkeztem, Imrus, és már ment is Nagyváradra a képeslap. Nem eresztették bőlére. Akkor ezen kívül még olyan retusálásokat lehet megnézni, hogy raktak még embereket a képek előterébe, amikor úgy érezték, hogy nem elég izgalmas a fénykép, akkor ráretusáltak még akár növényzetet, mindenféle ilyen Budai vár oldalában ilyen őserdő hatású dolgokat lehet látni, ilyen oda nem való dolgokat. Aztán ugye kézzel színezték a képeslapokat, ez is egy fontos lépcső volt, erre is látunk példákat, és hát mindenféle őrült hibákat ejtettek, ugye ezek az emberek sose jártak Budapesten, úgyhogy a legnagyobb ilyen hiba, meg a legszórakoztatóbb talán az, hogy oldalfordítva is kiadtak egy Gellért hegyi képeslapot, ahol helyet cserélt Buda és Pest, aztán valószínűleg szóltak nekik, és akkor kiadták végül a helyes állású képeslapot is. A korabeli képeslapoknak egy része fekete-fehér volt, egy részét azt kézzel színezték, de olyan emberek, akik sose járták ezeket az épületeket, tehát a fantáziájukra hagyatkoztak, és ezért azt gondoltuk, hogy segítségre hívjuk a mesterséges intelligenciát, és odaadtuk egy ilyen szoftvernek a fekete-fehér képeket, hogy színezze ki őket, és erre néhány példát mutatunk a kiállításban. Egyébként sokszor nagyon ügyesen vizsgázik a szoftver, és sokkal jobban színez, mint az ember képzelete egy picit. Úgy tűnik, hogy legalábbis szegényesebb volt abban a korban. Néhány egykor és most képpáron lehet megnézni azt, hogy például a Budai vár, ahol ugye a kiállítás maga is megtekinthető, az hogy változott, vagy például a Kálvin téren az a Danubius kút, ami a tér közepén állt, és annyira megsérült, hogy nem lehetett már csak a másolatát felállítani, de végül a forgalom miatt már inkább nem itt, hanem az Erzsébet téren néhány 100 méterrel odébb állították föl. Ezt össze lehet hasonlítani, illetve hát a mostani nem túl impozáns Kálvin teret a 120 évvel ezelőtti sokkal szerethetőbb verziójával is össze lehet vetni a képpárokon. És hát a harmadik az pedig az Asztória kereszteződése, amit ugyanígy meg lehet vizsgálni. Néhány épület az azonos, mert hogy tényleg ebből a korszakból származik, ahonnan tényleg a mai Budapest is az arculatának nagy részét hozza. Néhány pedig kicserélődött, mert szélesíteni kellett az utat, mert ugye megváltozott a forgalmi rend például, ugye 1941-ig túloldalt közlekedett mindenki, illetve volt itt villamos, ma pedig már a dugóban álló autókat látjuk a képen.